Ezüstgyűrűnk szegfügyalán, búj, búj, bokros túl, bokros itt is, amott is, a mi házunk előtt is, vagyon bátor jó vitéz, Hidó megyen által. A hagyományos paraszti kultúrában a hétköznapok és az emberi élet jelentős fordulónapjain megtartott ünnepek váltakozása tagolta az esztendőt. Május 1-e a pünkösdi ünnepkörhöz tartozó évnegyed kezdőnapunk. Ezen a napon a legények hagyományosan májusfát állítottak, illetve állítanak ma is, hiszen egy élő szokásunkról van szó. A májusfa a természet újjászületésének szimbóluma, és a zöldág Európa szerte ismert jelképe a tavaszi szokásoknak. A májusfa eredetéről, a fa állításának nyelvterületi jellegzetességeiről Varga Mátéval, a Hagyományok Háza osztályvezetőjével beszélgettünk. Hogy honnan ered a szokás, erről keveset tudunk. Azt lehet tudni, hogy ez nem egy magyar jellegzetesség, ez egész Európában ismert szokás, ebben van különbség, hogy hol maradt meg és hol gyakorolják most is, mint mondjuk nálunk, ez ugye most is egy élő dolog. Kétféle típust tudunk megkülönböztetni, nem alakjában, vagy díszítettségében, hanem funkciójában. Az egyik az, hogy ez egyfajta szerelmi ajándék, miszerint a legény állítja annak, akinek udvarol. Vagy a többi legény segít neki ebben, de akkor is tudja az a lány, hogy ezt ő kitől kapta, vagy azért jó eséllyel azért sejti. A másik típus az pedig az, amikor úgymond közösségi májusfát állítanak, amikor a falunak a főterén, akár a központban, a kocsma mellett állítanak egy nagy májusfát, vagy más néven májfát, hogy még egy szót ide behozzak, és akkor viszont az a közösségnek a májusfája, ez a természet megújulásának a jelképe. A legtöbb helyen, meg manapság már május 1-én, általában reggel hajnalba a legények, vagy egy szem legény maga lepi meg a leányt, általában ugye lányos házhoz állítják a májusfát. Van olyan, hogy a legénybanda csapatokba verődve teszi mindezt, és már kora hajnalba kimennek az erdőre, levágják ezt a bizonyos fát, feldíszítik. Tehát ezek a legény csapatok, ezek mai napig ezt a szokást így gyakorolják, és ez a május 1-éhez kötődik. Viszont vannak vidékek, főleg a nyelvterület nyugati részén, illetve északi részén, ahol nem is feltétlenül május 1-én, hanem mondjuk pünköstkor állították ezt a fát. Illetve ha pedig a nyelvterület keleti részére megyünk, például Gyimesbe vagy székelyföldi részekre, ott például más is a neve. Nem is májusfának hívják, hanem Jakab fának, és Jakab vértanúságához kötődően arra a napra tevődik a szokásnak a gyakorlása. Egyébként maga a rítus maga nagyon hasonló, abban is van táji különbség, hogy milyen fát használnak. Nyilván amilyen a falu szélén volt, vagy az erdőben, például maradva székelyföldi vagy gyimesi példánál, hát ott hatalmas nagy fenyőfák vannak, ezért olyat vágnak ki a legények. Általában nagyon magas fákat ráadásul, legaljazzák az alsó részét, azt teljesen lepucolják, és csak a tetején hagynak 3 fenyőágnyit, plusz a csúcsát, ahogy ők mondják, a bojtját, és akkor azt díszítik fel. Az egész nyelvterületre jellemzően manapság ugye ez a kreppapír és egyebek a jellemzőek. Korábban ez mindenféle színes szallagok, pántlikák, kendők, akár hímzett kendők, néha ritkán még hímes tojás is kerülhetett rá, illetve az is gyakran előfordul, hogy bizony még az alkoholnak is szerepe van, hogy a fa tetejére helyeztek mondjuk egy boros üveget teli borral, vagy pálinkás üveget teli pálinkával. És ebben az esetben ez egy külön virtus, hogy amikor már ez a fa kiszáradt, akkor amikor lebontják a fát, úgymond, akkor melyik az a virtuskodó legény, aki föl tud mászni. Ugye a köznyelvi elnevezést, azt mindenki tudja, májusfa. Vannak vidékek, ahol rövidítve úgy mondják, hogy májfa. Itt semmiképp sem a májunkra kell gondolni, tehát egy testrészre, hanem ez csak egy rövidített alakja a májusnak. Megint más vidékeken hajnalfának is nevezik.
Egyszer azért, mert hajnalban állítják a legények titokban, lopózva, mire a leány felébred reggel, már ott díszelegjen neki a kapujában. És megint vannak vidékek, ahogy mondtam, ott pedig Jakabfa néven is nevezik ugyanezt a zöldágazós szokást. Szintén májusfának hívhatjuk azt, amikor templomokban pünköstkor feldíszítik belülről a templomokat zöldágakkal. Evangélikus közösségben, általában szlovák származású, ugye tót közösségekben, ahol az ott élő evangélikus kisebbségben élő tót közösség a legutóbbi időkig ezt gyakorolta, és most is gyakorolja, és minden évben kimennek az erdőre, ők nyárfákat vágnak, 8-at tesznek be a templomba. Az egész kis templomuk egy hatalmas erdőnek néz ki egyébként olyankor, úgy beteszik oda a templompadok mellé, szépen sorba beállítják őket, feldíszítik hímzett kendőkkel, szalagokkal, pántlikákkal, és ez a pünkösthöz kapcsolódóan náluk ez a szokás, ez a mai napig él. A műsor a Hagyományok Háza megbízásából készült.